előtte ott ült, vagy ha másokkor gondoljuk meg, hogy ez volt a szándék, végérkezik el végül. Tehát ez a coaching hatékonyságok terén, ez csak egy érdekesség, ez nem annyira vicces, hogyha a doménekkel is lehet nagyon takarékoskodni. Például minden létező médiumban, ahol mi szoktunk reklámozni, nem szabad, ezért meg szoktam kérdezni a tévécsatornákat, hogy azt mondhatom el a tévébe, hogy így a kisárlókára a karakterisztikájára, hogy szakembereinek. A következő tematikának a témák az épület energetikai megoldások lesznek, melynek képviseletében az EPX Holding Kft. Munkatársában van, hogy a mai területére megjelenni. Milyen módszerekkel tudjuk egy kicsit a költségeket csökkenteni? Ez egy általános és diagram. Nem választottunk szép lakóház, nem választottunk szép műhelyt. Ezt itt lehet vitatkozni róla, nem is akarok nagyon, hiszen vannak olyan műhelyek, vannak olyan kereskedelmi egységek, ahol kicsit más. És a melegvíz készítés. Menjünk először a fűtés költség megtakarítás szempontjából. Nem az épületgépészetben vonatkozik közvetlenül, de mégis nagyon fontos, és mondani azt, hogy most van tetsző, hanem különös tekintettel még az arcra színettelésre is. Ugyancsak fontos a nyilázárónak, a minőségben nyilázáróknak az őrábocsátása. És itt harmadikben alapvető fűtési módoknál a szolárrendszereket írtam föl. A szolárrendszereknél azokban még kis költséggel, nagyon hatékonyan, de egyértelműen csak jó napsütésben szolgálnak minket ki. Különösen nem fogunk foglalkozni az idő hiány miatt, természetesen nagyon jó, nagyon korszerű rendszerekről beszéltünk ott is. Illetve nagyon keveset szoktunk beszélni, hogyha van egy jó kazánunk, van egy jó szigetet épületünk, hogy milyen hőadó területeket tudjuk ezt a fűtést megvalósítani. Tehát egyrészt a gázformálók tekintetében Magyarországon egy nagyon-nagyon jó helyzetben vagyunk. Európai szinten is. A fűtési rendszerünk, hogy tudjuk úgy spórolni, hogy ezt a rendszert valamivel meghagyjuk.